Sziasztok, Bence vagyok. Ahogy tudjátok, már nem nagyon szoktam itt videózgatni YouTube-on, mert hogy a gameplayekről teljesen leszoktam, de unboxingok még vannak. Most hozta a postás Kínából. Őszintén megmondom, hogy fogalmam nincs mi, mert hogy 30 csomagot várok most Kínából. A töltőnek örülnék a legjobban, de ez szerintem nem az. What? Ezt konkrétan egy hete rendeltem, és megjött. Kézi mikrofon PMR rádióhoz. Rugós kábeles. Dupla. Itt a PMR rádió hozzá, hogyha ő. Ilyet is rendeltem még egyet, hogy legyenek párban. Ugye itt van a PMR csatlakozó. És ugye ez elvileg így jön bele. Ugye így rakod az övedre, ez mondjuk egy kicsit idegesítő. Ezt szerintem leszedik róla egyébként, ha valakik ezt rendszeresen így használják. Rendeltem még sok héttel ezelőtt. Hát szerintem még 6. hó végén. Egy ilyen mágneses töltőt, de arra valószínűleg le kell mondanom, azzal buktam 4000 forintot, mert nem jött meg, és most már valószínűleg nem is fog. De ennek örülök, hogy ilyen hamar megjött, mert most ezt még így nem tudom használni. A lényeg annyi, hogy ha bekapcsolod ugye a rádiót, és megnyomod a mikrofont, akkor így beszélsz. Most nem tudom letesztelni visszafelé is, de valószínűleg akkor meg ebből szól, mert ezen is ugye van hangszóró. Ugyanek a... Ebből szól ugye. Csak egy véletlen frekvencián voltam, most is valaki beleszólt. Ennyi a lényege, ez az unboxing így ennyi volt. Ugyanis annyira váratlanul jött a csomag, hogy most így hozta a postás, nem is számítottam még rá, hogy megjön. De nekem meg mennem kell viszont, tehát nem tudom ezt hosszabbra húzni, sajnos. Ezt így most bocsánat, itt hagyom. Ez ugye a szemetes vödörbe. És ennyi volt. Lesznek még ilyen rövid unboxingok mostanában, ha megjönnek a postával. Köszönöm a figyelmet, sziasztok! Sziasztok, Bence vagyok, oppá, egy picit belemegett a kamera. Na, sziasztok, Bence vagyok, és akkor az előbb megkezdett unboxingot, amit én lezártam, interneten folytassuk, mert azt fölvettem vagy 3 vagy 4 napja, nem zártam, nem töltöttem föl, és most kaptam egy másik csomagot, elvileg Bécsből, bár én Bécsből nem várok csomagot, megnézzük mi ez. Úgyhogy, aha, ezt szúrtam el a talpamat. Ez beleállt a lábamba. Mert a gumicipőmbe csöngettek pillanat. Folytassuk, hogy mi jött akkor ebbe a csomagba, nem tudom hol rakjam a kamerát. Ezt ide letámasztom. Így nem marad meg itt. Megjött ez. Ahogy mondtam, rendeltem egy pár darab walkie-talkiehoz, hogy lehessen jól használni. Erről lesz majd egy átfogóbb teszt, külön videóba, vagy ebben, nem tudom. Ez meg volt az unboxing része, teszt később. Sziasztok! Újra itt vagyok, azt hiszem megjött a csomagnak a 3. része, ami lett egybe az utolsó is. Hova rakjam a kamerát? Így. Motoglobos póló. Egyik az ő. Nem, akkor ez nem az lesz. Ezt azért rendeltem, ez ilyen ausztrál vagy amerikai dugó átalakító európaira, mert nem tudtam, hogy amit rendeltem PMR-t, hogy annak milyen a dugója, mert nem volt egyértelmű a képekről, mert a képeken amerikai volt, ausztrál, de 2000 forinttal olcsóbb volt, mint a többi, ami európai. Ez meg összesen volt darabja 20 forint, csak 3-asával lehetett lerendelni, ezért vettem 3 ilyet. És akkor jött még egy ilyen, meg van itt egy postás gumi. Azon gondolom, hol lehet kinyitni ezt. Leginkább sehol, mert nincsen késem.
Nagyon jó. Rendben. Ezek a programkábel a Ballfanghez. Ballfang. Még egy CD. Mind néz ki, Kínában idefele életben maradt. Ő. Így. Ő bedugod a fülhallgató helyére. És akkor tudod a channeleket programozni, ezt majd videóban fogjuk kipróbálni. Ugyanis ugye most nem működik, amit múltkor nem tudom, nem volt meg a teszt videó. Nem volt meg róla a teszt videó, ezért még nem tudjátok ti. Majd ezt itt szerkezgetnem kell Sony Vegasban, mert rosszul vettem fel a videót. Na mindegy. Már csak az FBA-s fülhallgatóra várunk a kis gumisra. Úgyhogy szerintem ez egy új videóval lesz, de ezt mindig végén elmondtam, majd meglátjuk. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!